Srácok, mint ahogy tudhatjátok, nemrégiben bejöttek ezek az új olasz melódok. Például... Trallallero trallallà, bombardiro crocodilo. Vagy esetleg... Trippi troppi, troppa trippa. Scimpanzini cocosini, wow wow wow. Mi a szart láttam az előbb? És ezek a brainrot videók az elmúlt pár hónapban nagyon berobbantak a közösségi médiába. És tényleg mindenhova befutottak, Instagram, TikTok, YouTube, Facebook. Viszont ezeknek a brainrot videóknak, bár kevesen tudják, van egy sötét oldaluk. Most vegyük figyelembe az egyik legikonikusabbat, a Bombardiro krokodilót. Elsőre teljesen ártalmatlannak tűnhet, viszont ha lefordítod a klipnek a szövegét, akkor már nem annyira. Úgyhogy igen, srácok, ez szerintem az egész történelem legrosszabb méme. Srácok, ezt osszátok meg a haverotokkal, és lájkoljátok be ezt a videót, és iratkozzatok fel, hogyha tetszett, mert ezeket a trendeket szerintem nagyon gyorsan meg kéne állítani.